Sziasztok, Adam Gaming vagyok, és ebben a videóban packeket fogunk nyitni. Hát igazából a packeket fogunk nyitni, és ennyi packen van. Várjatok, mindjárt összeszámolom. Összesen 22, összeszámoltam. Ugye kezdjük is a legrosszabbal, ez a Silver Pack. Nyissuk is. Hát, igen. Hát ezek a rossz-nyitások. És menjünk tovább a Gold Pack-kel. És egy Werner 82-es, elég rossz. Menjünk tovább még egyel. Már. Egy Jordi Alba. Na, ez teljesen jó. Ez nagyon király. Hát. Z. Louis. Best kártya ever. Ez az utolsó. Elsőre azt hittem már Ronaldo, meglátom, hogy RB. Right back. És ez volt az utolsó Gold Pack. Úgyhogy jött a Rare Players Pack. Abból csak 2 van. 2. Púrist. Hát annyira nem rossz. Egy 85-ös kártya. Annyira nem rossz. Ki az? Ki az? Griezmann! Ho-ho! Gyerekek! CF-be Griezmann! Jézusom! Köszönjük, Rare Players Pack! És még ott egy Matuidi, és ott egy Ter Stegen is. Jézusom! Ennél van... És még van egy ilyen special packünk is. Hát mi lesz ebből, öcsém? Jöhet a Premium Gold Pack. Ebből van 5 darab. Jobban örültem volna Modricnak. Mert így csináltam magamba. Az durva lett volna, hogy... Na, ezt nem hiszem el! Ki az? Miranda! 87-es! Hát én beszarok, gyerekek. És még ott van még egy, hát én beszarok! Mi az, szent jó Isten? Mik ezek a packek? Jézusom! Hány perce megy a felvétel? 3 perc. 3 perc 40 óta. Mata annyira nem rossz. És utána egy dinnye is. Ami nem az a dinnye, nem érted. Így kell kiejteni a nevét. Au. Hát, William annyira nem rossz. Hát nem olyan szar. Nem olyan szar. Ez már szar. Ez már rossz. És maradt 9 darab 81 fölöttű Players Pack. És még maradt egy Special Pack. Komolyan. 9! Ez azt jelenti, hogy 81-nél nagyobb rating lesz az adott játékos. Hát ez jó szar. Még maradt 8 darab. Örülnék egy Infornak vagy egy Totinak. Már az annyira nem rossz. Léci. Ez az!
Nem hiszem el! Hú! Szeri... Na jó, oké. És még ott van... Jézusom! Mi? Mi ez a pek? Jézusom! És még egy! Szala lesz. És ez Szala. Ugye? Szala, nem hiszem. Nem hiszem. Nem hiszem el. Jézusom. Na jó, oké. Ki az? Spanyol. CM. Ki az? Thiago Alcántara! Beszarok! Nem hiszem el. Na, ennyi szerencsék már csak nincsen. Egy Varán az tök jó védő, szerintem. Ó, ki ez? Piqué! Ó! Na jó, ma már mi ez? És még egy Azpilicuéták ilyen VB-s kiadású. Beszarok. Ezt nem hiszem el. Na jó. Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Még egy Griezmann. És ott van még egy Benatia is. Utolsó. Hát, ez már annyira nem jó. Ter Stegen. És maradt az... Jó, nem az utolsó, de... Maradt ez. A Special Pack. Hát ez egy kalapsz... Ez egy kalapszar. Mindegy. És most venni fogunk egy... Talán... Mit vegyek? Lejön egy ilyen Special Pack, mert... Adjad! Fölösleges vásárlás. Hát az jó le... Mindegy. Az jó lecseszte a pekkemet, mindegy. Nem inkább a pénzemet. Légy, adj be egy All-Start. Fuck. Oh. Gál benne van egy ilyen VB-s izé. Nem mindegy. Ilyet annyira nem érdemes venni. Várjátok, bemegyek egy ide. És venni fogok szerintem egy ilyet. Beadta, beadja. Mi ez a szar? Jézusom. Legalább benne van egy ilyen azért. De vegyünk egy ilyet. Léci. Kösz! Icon! Ne! Icon! Icon, bazzeg! Icon! Na jó, oké. Ha benne lesz még egy... Na jó, ez... mi a szent szar? Csak így annyit meg szeretnék kérdezni. Ez mi? Egy Icon és egy... ilyen Kroos.
Hát én beszarok, komolyan, Istenem. Ez mi? Jézusom. Hány perc, amire 10 perc? Ja, meg vegyünk egy ilyet, azt szerintem vége a videónak. Ez mi? Mi ez a mák? Jézusom. Várjatok, még veszek egy ilyet. És ilyet vegyek. Nem tudom. Na, majd vegyünk egy ilyet, azt szerintem. Hát ez... Mi? Vidal? Sánchez! Sánchez! Alexis Sánchez! Nagyon szép! Nagyon jó! Az igen! Nice! Na jó, oké. Lehet ebben az évben eladni játékosokat? Nem tudom. Jó lenne megnézni. Ugye eladom Griezmann, mint a szar. Már vettem, kaptam még egyet. Igen, ezek azok, amiket meg lehet kapni. Durva, mi? Egy Suarez, egy Hazard, egy Messi, Godin. Azért vittem el a fészkemet, hogy lássátok. De mondjuk el tudjátok olvasni, mindegy. Az a lényeg, hogy ez a videó ennyi lett volna. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Adam Gaming voltam. És jókat nyitottunk. És szevasztok.